akadályozó tényező. Gépecském. Üdvözletem! Hát, kérem szépen, az áttörés az nagy rész megtörtént, sajnos a cső az még nem fér át. Itt van egy ilyen akadályozó tényező. Hát ezt most már kézi üzemmódban vésegettem. De hát nem nagyon akarja magát adni, illetőleg még rápróbáltam a flexre. Tehát flexel is kicsit bányászkodtam, úgyhogy, ja. Na, szomorú hír egyébként. Ugye, bár megtörtént az áttörés a tegnapi nap folyamán, ma már sokkal nagyobb a luk, de ezzel szemben ugye elpusztult sajnálatos módon a hőszeretett gépecském. Ez sajnálatos módon belepusztult a mutatványba, úgyhogy most már ez az örök vadászmezőkre költözött. Kellemes elektromos szaggal egyébként. Hát persze, mondhatjuk azt, hogy ez nem erre készült, hogy ilyen úgymond vehemens munkát végezzek vele, de hát azért bíztam benne, hogy ennyit azért legalább bír egy ilyen parkside. Hát nem, nem bírta. Sajnálatos módon. Hát megpróbáljuk majd érvényesíteni ugye a jótállás, mert ez nem egy olyan régi gép, de hát ki tudja. Tehát emlékezzünk meg róla. Ja, na szóval, ennyit erről. Következő menet. Tehát megvolt a furugálás elég rendesen. Megvolt a úgymond a vésés, megvolt minden más is. Megjött az órám is, hát kösz. Szóval, hát eléggé húzós volt egyébként, főleg az, hogy kézzel kellett már levésni a maradékát egyébként a mutatványnak. És ami a szomorú, hogy egyébként még így sem megy át a cső ezen a kis vackon. Tulajdonképpen ilyen 1 cm-es kis távolságon múlik az egész. Na most vagy alulra, vagy felülre egyébként megpróbálok mindenképpen valamit így belevésni. Hát, hogyha keresztül tudom buharálni ezt a csövet, aztán jó van. Sajnálatos módon egyébként pont úgy van elhelyezkedve, hogy van egy betonvas, mondjuk lehet, hogy betonvasat kéne kivágnom. Szóval van egy betonvas, így szépen áll így a luk egyik oldalába, és a bányaidom az meg pont itt van ezen az oldalon, és hát a kettőt igazából most vagy a vasat tépázom, vagy a bányaidomot tépázom, hát eléggé nehéz. Próbáltam mind a kettőt, nekiálltam már ilyen flexel is egyébként, tehát próbáltam belevágni a bányaidomba, hogy a belevágás után ugye a vésővel le lehessen ütni egy darabkát belőle. Hát, igazából annyira nem sikerült, mert gyakorlatilag ugye nagyon nem tudok belevágni a bányaidomba, ezzel szemben amit belevágok, azt ugye a vésőben, amikor megpróbálom kicsit leütni, akkor lepattan róla egy 1 mm-es szakasz, esetleg 2 nagyjából. Ja, hát szóval ez egy sziszi-puszi munka lesz, de hát már nem sok van hátra, már olyan 1,5-2 centi, úgyhogy haladunk vele, nagyjából ennyi. Mondjuk hétvégén most nem fogok vele dolgozni, teljesen más programom lesz, úgyhogy
majd egyszer csak haladunk másfele. Na, a szerszámaink közül egyébként ugye ez volt a legfőbb mutatvány, elég kellemesen tudtam ütni vele. A kis kalapács, illetőleg a véső. Hát ugye kínomban egyébként már a fúrószáras vésővel is ütöttem, hogy ha valami történjen már vele, de hát jó van. Na, hát szóval körülbelül ennyi. Volt egy tipp egyébként, hogy elképzelhető, hogy ennek a szénkeféje szállt el. Hát ki tudja, nem tudom. Na mindegy. De az elég sok mindent bírt különben. Kicsit leharcoltnak tűnik. De hát, ja. Jobb lett volna, ha kibírja.